Szabolcs-Szatmár-Bereg megye vízállása, agyagos talajszerkezete optimális körülményeket biztosít gyümölcsösök számára. Különösen kedvez ez a nép körében csak nem tudom szilvaként emlegetett speciális fajta termesztésére. A szatmári tájon elképzelhetetlen a házi kert szilvafa nélkül. A szilvából hagyományos módszerrel főképpen lekvárt főznek. Nagy rézüstökben, nyílt katlanon. Nagyon jó lekvár abból a szilvából van, ami jól meg van érve. Leszedjük, utána válogatjuk, mossuk, nagyon jó tisztára. Ami rossz, az megy a cefrébe, csak a kimondottan jó szilvából. Ha nem tudom szilvát, azt oda tesszük az üstbe, és akkor kavarjuk, míg teli nem lesz, és azt jó sűrűre megfőzzük, úgyhogy a magba kijöjjön belőle. Már akkor hallik, ha kavaródik, hogy kocog az üstfenekén a mag, akkor kimerjük az üstből, tekenőre van egy ekkora nagy rosta, és arra, azon áttörjük. Van ilyen kis lapát meg kézzel, amivel kavargatjuk meg nagy fakanállal, és akkor csak a lé marad, meg már az a sűrű ciberének hívjuk. És akkor ebből főzünk 2 üsttel vagy 3-mal, ezt mind kiszedjük, és akkor az elejét beletesszük, telítjük. És tesszük hozzá mindig a ciberét. Mikor az utolsó belemegy, amennyit akarunk, az utolja belemegy, ahhoz számítani kell 6 óra hosszát. Addig kell főni a lekvárnak. Addig kavargatjuk csendesen, ugye a kavaróval, abban a rézüstbe. Mi nagyon jól meg szoktuk főzni, mert akkor tart el. Ha hig a lekvár, akkor megposhad, megromlik, meg ha nem tisztán van. Tartósítót nem teszünk bele, ez a tartósítója, hogy legyen megfőzve. Ez egy hagyományos módja ennek a szilva lekvárfőzésnek. Kitől tetszett tanulni? Igen, hát az öregektől, anyósomtól, meg az én szüleimtől, és így. Hát már a gyermekek is tudják, ők is tudják. Jönnek, mossák, kavarják, még a fiatalok is, az unokák is, mama, mikor lesz már lekvárfőzés? Nagyon szeretik csinálni. A szilvalekvár lassú tűzön készül. Hogy cukortartalma miatt ne karamellizálódjon, oda ne égjen, állandóan kevergetni kell a forró, fortyogó lekvármasszát. Ez a munkafolyamat akár 12 órát is igénybe vesz. Az elkészült, levétvesztett, sűrű lekvárt cserépedényekbe, az úgynevezett lekváros szilkébe, fa merőkanalakkal mérik ki. A szatmári szilvalekvár hagyományos felhasználása elsősorban a különböző tésztafélékhez, süteményekhez kötődik. Sötét, csaknem fekete színű, keményre főzött, de még kenhető, pasztaszerű, cukor hozzáadása nélkül készült termék. Illata kellemes, íze zamatos. Ez a titka, hogy legyen nagyon jó, tisztán és legyen megfőlve a lekvár. Az nem jó, mikor, ha kiszedjük, és akkor az edénybe másnap körül vizet ereszt. Mikor főül, úgy szoktuk mondani az utolján, hogy már oda tartjuk a kezünket, és már akkor nem, a gőztől nem lesz vizes, meg az utolján már csak lassú tűznél, parázsnál, és hogy már akkor, hát mert fecseg, nekem is van egy jegyem is, ez attól van, köpköd, de akkor már így mondtuk, hogy már most meg lesz főve, mert csak szuszog. Olyan lassan, csak lassan fől. A lekvárfőzés nehéz munkáját mulatozással kapcsolták egybe, citeráztak, énekeltek, vidám társasági élet folyt, miközben váltották egymást a munkában.